Cső, srácok, amúgy az unokatestvérem kameráznak, és lettek tabja, mert én is egy tabbal kamerázok, és halljátok, bele akarok rúgni a pöcsötökbe. Te nem mondj ezt, na. De Halljátok? nem mutassuk be a kártyáimat. Itt a szomszédban vagyunk, bro. Hallod, hogy jöttünk, igaz? Most megyünk ki. Most voltunk bent. Halljátok ezt. Ott a nap. Bro, hát. Bevideóztuk azt a bányt. Jó napot! Amúgy én videózok. Van egy ötletem amúgy. Amúgy mutassuk már be a helyeket. Halljátok, itt régen, nagyon-nagyon régen lakott itt apának a barátja. Nem tudom, hogy hívták. Azt hiszem úgy hívták, hogy Bacsi, nem tudom ki az. És ebbe élt, és 10 évvel ezelőtt. Vagy nem, ilyen 5 évvel ezelőtt itt élt. Fókusz. Gyerünk, fókusz, jó? Itt élt, bro. Halljátok, te. Itt élt. Itt vannak az utcai még mindig. Itt az ágy. És itt lakott, bro. Tényleg itt ilyen pókhálós, bro. What? Halljátok, srácok. Itt van a lámpa, ami már ráesett. Itt volt a mosogatója, vagy mi a ször. Nem tudom, mi volt ez. Még itt is van még mi. Ahol ne pisíj, bro. Meg ilyenek vannak itt. Itt egy jó nagy barackba. Vagy barack, na szírva van. Srácok. Itt volt a WC-je. Steam fölnőtte ez a szár, meg ott is van bent a WC, de nem megyek be. És a kullás minden. Halljátok, srácok. Itt a kukája. Ilyen tévéje volt. Volt meccse is, nagyon szép volt ám amúgy az. Itt laknak az unokatestvérek még. Nagyon szép a házuk. Ma jöttünk megint. Videózunk ezt. Jó, milyen háza van. Amúgy hívják a néni, az átjöttünk, mindig beenged. Ilyen a háza, bro. Jaj, utána fogod. Amúgy minket ismernek, engem is van. Mi a neved? Vagy mi is a nevem, nem tudom. Nem nincs. Kurva nyelv. Ki a fasz az? Nap. Látjátok, milyen szép. Bro, szét van törve a kocsijuk. Szerintem ütköztek. Bro, hogy ütköztek. Ki van törve itt is az ablak. Jó kis Alfa Romeo. What a fuck? Hogy ütközhettek így? Mindegy, nem tudom. Itt vannak, mik vannak itt. Nem tudom ki. Srácok. Még szerintem van itt valami. Te bántad, gyere. Mi? Nézzétek ma. Amúgy régen mi is itt laktunk, és meg itt vannak a kutyák, de a mi házunk nagyon szép volt. Ők tették tőknek, akik itt laknak. Mindig itt vannak a kutyák. What? Ide tették, bro! Vigyázz már. Ott van a dozik unokatestvérem, nem tudom, hogy látjátok-e. Ugye itt az a kutya, kidobták neki a szort. Ott bentről. De fűrójuk, bro. Beindítsam nektek. Nem. Bro, itt vannak a tévéi. Bro, de jó. Ellopnám. Mik vannak itt? Faktok. Srácok. Na még van itt, lehet valami. Menjünk. És ne lássam meg, ma szólt Hát, srácok. Nem. Igazából, srácok, ez lett volna a mai videó, és sziasztok!